Csütörtök este utoljára léptünk pályára az Érd Arénában a 2015-16-os szezonban. Szeretném megköszönni a stáb és a csapat nevében a szurkolóinknak a kitartó drukkolást. Nagyon sokat számítanak nekünk. Nagyon köszönjük és nagyon szeretjük őket. A DVSC TVP elleni bronzütközet első felvonására kilátogató 1500 szurkolónk a találkozó elején elégedett lehetett a látottakkal, hiszen ellenfelünk egyszer sem vezetett, sőt, az első negyed óra végén már 11-5 volt az állás. Masszívan záró védelmünk mögött Janurik Kinga extrát nyújtott ezúttal is, így 7 gólos előnnyel zártuk az első fél időt. Szilágyi Zicsere, és Janurik védése! A kipattanót is fogja Janurik! Szenzáció az Érd Arénában! Már az csoda volt, hogy felállt az első védését követően Janurik Kinga, de utána ez a második bravúr földön túli produktum. Fantasztikus volt a védekezés, nagyon sokat segítettek nekem, azért sikerült azért az elején nagyon jól védenem. Én úgy gondolom, hogy a debreceni meccsre ezt 60 percig át tudjuk menteni, akkor nem lesz gond. A 15-8-as első játék rész követően sem csökkent az előnyünk, a 9 gólos Katerina Krüpeszezák vezetésével 40 perc után 20-11 volt az eredmény, nem sokkal később pedig már több mint 10 gól volt a két csapat között. A mérkőzés utolsó negyed órája azonban a debreceni együttesnek sikerült jobban, így végül 4 gólos, 25-21-es előnnyel utazunk a visszavágóra. Mindegy, mert hogyha 10-en vagy 11-en nyerünk, ugyanúgy megyünk oda Debrecenbe, ugyanolyan kemény meccset számítunk, és ugyanúgy szeretnénk nyerni és elvinni a bronzérmet. Ezzel már nagyon elégedett vagyok, és a 4 góllal is vezettünk többel, de ennyi maradt belőle, és azt hiszem, hogy tudunk ennél jobb teljesítmény nyújtani. A bronzvárharc második mérkőzését május 26-án csütörtökön 18 órától Debrecenben vívjuk.